Ez egy hát önként vállalt feladat a könyvtárnak, a munkatervünkben fogalmaztuk meg, hogy milyen jó lenne, ha nem csak a Tarnóczky Attila kezdeményezte várostörténeti táblákon lenne QR kód, ami általa létrehozott tartalmakra mutat az interneten, hanem a korábban, vagy bármikor készült nagykanizsai táblákra is kerülhetne egy ilyen jel, ami egy olyan internetes tartalomra mutatna, amik bőven elmesélni, hogy miről is szól ez a tábla. Tehát mondom, ki van írva, hogy Hevesi Sándor szülőháza itt volt valahol. Na de tudja mindenki, hogy ki az a Hevesi Sándor? Vagy tudja, hogy Hoffmann volt az édesapja, aki a várostörténete szempontjában milyen fontos volt? Vagy ott van a Hílt kapu. Ott van egy Hílt kapu emlék, na de mi volt ez a Hílt kapu? Ezt el kellene tudni magyarázni. Na ez volt az ötlet, ezt szeretnénk elérni a városnak. Sok tucat olyan táblája van, amik érdekes és fontos. Szeretnénk ezek mögé tartalmakat rakni, és remélhetőleg a város főépítészének, vagy a tábla tulajdonosának a jóváhagyásával ezekre kerülhetnek valamilyen eljárással kódok, és akkor el is tudja mesélni ez a fal, hogy vagy ezek a betűk, még ezen kívül azt is, hogy mi van mögötte. Tarnóczky Attila Holmi című munkája mennyire jelentett inspirációt ez a kezdeményezés az annak idején? Hát ez a legfontosabb, hogy ez volt az előkép, hiszen az ő táblái és az általa létrehozott tartalmakat egy közös munkával összehoztuk azzal, hogy ráragasztottunk ezekre a várostörténeti táblákra ilyen vonal QR kódokat, és ezek a kódok már most mutatnak azokra nagyon színes, érdekes történetekre, amiket Tarnóczky Attila egy-egy épülethez kötődően leírt, és innen jött a gondolat, hogy lehetne más is, amelyik hirtelen elkezd beszélni, más dolog is, remélhetőleg ez elindul, sőt arra gondoltunk, hogy a Tarnóczky Attila által kezdeményezett Holmi bővülhetne is, abban az értelemben, hogy eddig csak a táblák megjelölt épületeket lehetett QR kódokkal fölkeresni. Ha lesz a városnak olyan polgára, amelyik büszke arra, hogy ebben a holmi.nagykar.hu-ban szerepel, akkor kérheti tőlünk, hogy az ő épületére mutató QR kódot is szerkesszünk meg, sőt megcsináljuk a feliratot is, amit kirakhat a saját ablakába. Jazztörténeti emlékpontot fogunk avatni április 29-én 3:30-kor az Ady Endre utcai sétáló utcában. Ennek pedig az indoka, hogy a meglévő emléktáblát QR kóddal fogjuk ellátni. Itt találkozott a szándékunk a Halis István könyvtár projektjével. Ők ugyanis egy emléktábla sorozatot fognak ellátni QR kóddal. Tehát a város számos emléktábláját QR kóddal látják el. És ennek az első pontja, amikor így az offline és az online tartalmak összekapcsolódnak, ez lesz, és ez tulajdonképpen április 29-én a Jazz Világnapján fog megtörténni. Ez egy különleges alkalom, és idegenforgalmi szempontból is nagyon hasznos lesz ez a város számára, hiszen a turisták, érdeklődők csak rá tartják a telefonjukat, és a QR kód elviszi őket a Halis István Városi Könyvtár honlapjára, ahol a megfelelő táblához tartozó tartalmakat olvasni tudják. Ez egyébként folyamatosan bővíthető lesz ez a tartalom fotókkal, kapcsolódó linkekkel. Mi azt tervezzük, hogy angol nyelvű szöveget is fölteszünk erre az oldalra, így aztán a nem magyar látogatók számára is érthető lesz, hogy mi van a táblán. És nagyjából milyen információk lesznek ezen a jazztörténeti emléktáblán első körben? Milyen információkat tudhatnak meg például a... Igen. Azt tudni kell, hogy Magyarország első jazz történeti emlékpontja lesz ez. Az emléktábla, illetve a tartalom az arról szól, hogy 1972-ben, 50 évvel ezelőtt megnyitott a kapuit az első nagykanizsai jazzklub, és ezt egy mérföldkőnek tekintjük, és erről szól tulajdonképpen ez a leírás, ami megtalálható majd a Halis István könyvtár honlapján.